Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az Ex-szel, mit lehet tudni a jelenlegi helyzetéről, kapcsolatáról, életéről. Úgyhogy kezdjünk is hozzá, lássuk, hogy ez az Ex, hogy van most, milyen az ő élete. Ezt kérdezem most, erre vagyok kíváncsi, hogy milyen az ő élete most. Hát azt nem mondanám, hogy hú de vidám, hú de jó. Főleg azt nem, hogy ő egy szerencsés periódusban van. Sokkal inkább arra gondolok ezekből a lapokból, hogy megtapasztalja az élet negatív oldalát. Mint hogyha szembesülne azokkal a veszteségekkel, nehézségekkel, amiket esetleg ő okozott, vagy ráébredne, hogy számára egy fontos személy az micsoda veszteséget jelent az ő jelenlegi életében, illetve annak hiánya. Na és akkor megnézzük itt a veszteségről, mit tudhatunk meg. Mi az, amit itt a veszteségről megtudhatunk? Láthatóan azt, hogy sokat gondolkodik, sokat töpreng ezen a veszteségen, sokat töpreng azon, hogy mi okozta. Tehát igazából ezt a lélekben való elmélyedést érzékelem. Tehát, hogy így gondolatban próbálja megfejteni a történések hátterét. Nem arra koncentrál, hogy milyen események történtek, hanem hogy mi van a hátterében az eseményeknek. Na és akkor itt most a hamisságra kérdezek. Lehetséges, hogy itt nem egészen nézett szembe ő vagy ők, akire éppen gondol, azokkal a vágyakkal, amiket ő érzett, és vagy pedig szembenézett, de elbagatelizálta, és nem, mert hogy félt ennek a következményeitől, vagy annak az erejétől, és ez a félelem, ez bizonytalanságot hozott az életébe. És ez most, amit mondok, ez így összhangban van azzal, amit az előbb mondtam, tehát, hogy nem azt nézi, hogy ő mit csinált konkrétan, hanem azt, hogy mit gondolt közben, mit érzett közben, mi lehetett itt az egésznek a hátterében. Na, akkor megnézzük ezt az özvegyasszonyt, hogy ki ez, mi ez, mit tudhatunk róla. Mit tudhatunk erről az özvegyasszonyról? Azt látni, hogy értékes. Az ő szemében egy nagyon értékes személy, aki bölcsebb, idősebb, okosabb lehet tőle, vagy mindenképpen felnéz rá, és azon túl, hogy értékes, azon túl úgy látszik, hogy valamiért mégis, hát most az életen kívül van, vagy nem sütkérezhet abban az értékben, amit ez a személy sugároz magából. Tehát olyan, mintha azt így most megvonták volna tőle, vagy úgy érzi magát legalábbis, mint hogyha megvonták volna tőle vagy ez a személy megvonta volna tőle az ő kisugárzását, az értékeit. Na, hát akkor megnézzük akkor, hogy te, mint néző, hogyan jössz itt a képbe. Láthatólag most nem kerültél szóba az ő jelenlegi élethelyzetében. Mint ahogy azt sem tudtuk meg konkrétan, hogy ki ez az özvegy asszony, ki ez az ő életében, úgyhogy lássuk, mit tudhatunk meg.
a néző és ennek az ex-nek a kapcsolatáról, tehát hogyan gondol az az ex a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Dühös rád, ez biztos. Méghozzá azért dühös, mert vagy azért, mert a kettőtök kapcsolata, a kettőtök között volt ilyen elkötelezett kapcsolat, és az megszakadt, vagy azért, mert neki van így egy kapcsolata, aminek a megszakadása, vagy annak a problémái miatt okol téged. Tehát, hogy így lehetséges, hogy téged okol, vagy gondolatban, és akkor ezért nem túl vidám a veled kapcsolatos gondolatai. De akkor megnézzük itt a bosszúságot, mit tudhatunk meg. Hát ez igazán mély depressziót jelent. Tehát, hogy ez így nem elég, hogy sokat gondol rád, nem elég, hogy nem kellemes gondolatai vannak veled kapcsolatosan, hanem ez még neki mind ilyen nagyon mély depressziós állapotot idéz elő benne, amikor rád gondol. És akkor a tolvajra kérnék szépen, hogy mi az, aminek itt hát itt egy szenvedélyes vágy, kapcsolat, beszélgetés, tehát így, ami számára nagyon fontos volt, nagyon fontos, nagyon nagy jelentőséggel bírt, annak a elvesztése kötődik hozzád, hogy most ez éppen te ébresztetted fel benne ezt a hatalmas vágyat és szenvedélyt és tüzet, aztán vontad meg, vagy ő egy mondatothoz csatolja, hogy ő neki ezt el kell szenvednie, az ebből úgy nem derül ki, de a halálra kérnek még. Megint kijön az özvegyasszony, akinek az elvesztése úgy itt van, sőt, ez párosul azzal, hogy itt a szerelem is elmúlt. Egy véget ért, vagy elmúlt szerelemmel vannak itt összefüggésbe a dolgok, az ő fejében, a veled kapcsolatos gondolataiban, de te nem jöttél ki, tehát én nem mondanám egyértelműen azt, hogy te vagy ez az özvegyasszony, de valahogyan hozzád köti ő. És én nem mondom, hogy te köst hozzá, de az ő fejében a kettőtök, tehát te és ő valamiképpen összekapcsolódtok, az ő fejében összekapcsolódik a mély érzések és annak a elmúlása. Viszont az, hogy irántad vágyat érzett, az szerintem sanszos, nagyon is. Na, akkor megnézzük, hogy milyen érzései vannak, mert ez a gondolatvilága volt. Lássuk, hogy milyen érzések vannak benne. Most az jutott eszembe, hogy gyakran hallom, hogy másképp fogalmazok, mint mások. Már írtam néhányszor a kommentekben, nekem nagyon fontos a magyar nyelvünk. Nagyon fontos, hogy megmaradjanak, és ez a ma divatos, hogy rövidítünk mindent, és mindent, ez az új magyarra, hogy a mézgáéknál volt, hogy ne azt terjedjen el, hanem őrizzük meg, mert a világ legbonyolultabb nyelve, de a legkifejezőbb is, és a gondolatvilágunk, ami ehhez a nyelvhez társul, az egy nagyon-nagyon különleges. Olyat tudunk a gondolatainkkal teremteni, amit más nyelvekhez társuló gondolattal nem.
és ez egy óriási kincs, és én szeretném, hogyha ez minél tovább megmaradna. Úgyhogy mindenkit arra biztatok, hogy kezdj el használni ezt a szép nyelvünket, és ezt úgy lehet ilyen választékosra fejleszteni, hogyha rengeteget olvasunk mindenfélét, mindegy, hogy mit, akár romantikus irodalmat, akár verset, akár szakkönyveket, minden fejleszti ezt a kifejezőkészségünket. Hát legalábbis nekem mindenféléből jön, úgyhogy talán ez a különbség, hogy miért beszélek másfajta nyelvet, vagy kicsit másképp, mint mások. Na, megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak ennek az exnek a nézővel. Ez a kérdés. A ChatGPT magyartalanságát nem javaslom senkinek, mert nagyon magyartalan, nagyon nem ismeri a helyesírást, illetve csak az alaphelyesírást, de a magyarnak azt a végtelen számú rag és jel és képző, tehát a toldalék képzéjét a mesterséges intelligencia képtelen megtanulni, és engem például állandóan kijavít, hogy annyit nem lehet, de lehet annyi ragot, jelt és képzőt odarakni egy szótő után, csak ők nem tudják. És ezt nagyon nagy kár lenne, ha haznánk veszni, és hogy győzzön a gép, ne a gép győzzön, mi emberek győzzünk. Na, itt van a gépek lázadása, amikor föllázadnak, hogy miért kell ennyi toldalékot használni egy szó után, úgyhogy bocs, ez vicc volt. Na, lássuk akkor, hogy mit érez. Mit érez ez az ex? Hát mélységes, mély fájdalmat, rosszul van a jelenlegi helyzettől, de itt a végén itt van. A reményt nem adja fel, és ez nagyon-nagyon tetszik nekem, hogy ő benne ott van a remény. Lehetséges, hogy ez a remény a pénzre vonatkozik, hogy majd egyszer gazdag lesz, és akkor úgy tud hozzád jönni. Na, de mindjárt megkérdezzük, mit jelent itt a tolvaj? Lehetséges, hogy a múltban nagyon értékes voltál a számára, sőt, úgy gondolta, vagy úgy gondolja, hogy ő kitartó is volt veled, és te is mellette, de ez valahogy eltűnt, megváltozott. Hát persze, ugye mire exről van szó, valamelyikötök hát tovább lépett, és ezt így éli meg. A betegségre kérek most. Azért van itt a betegség, mert újra és újra feltör benne az a szenvedélyes vágy, hogy találkozzon veled. Újra és újra azt érzi, azt éli meg, hogy találkozni szeretné veled. És ehhez kapcsolódhat ez a remény is, de most a pénzre kérek, hogy ez itt mit jelent. Hát azt reméli, hogy a sors segít neki, és itt igazából azt gondolja, hogy te majd változtatsz a dolgokon, vagy változik köztetek a dolog, és mintha újra kezdenétek, vagy legalábbis megváltozna ez a távolság, eltávolodás, az egymástól való eltávolodáshoz kapcsolódó dolgok, az, hogy jövök, megyek, ez megváltozik, legalábbis ezt reméli, és a sorsnak a közbeavatkozásában bízik.
még abban is, hogy esetleg benned változnak meg ezek a elképzelések, hogy te mit vársz ettől, vagy a kettőtök kapcsolatától, hogy te milyennek várod, hogy legyetek együtt, tehát milyen elvárásaid volnának vele kapcsolatban, és ő olyan, mintha ebben is remélné, hogy a sors majd besegít nektek, és akkor majd valahogy másképp állsz hozzá, mármint ehhez az egész kapcsolódáshoz. Na, megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 hétben, tehát a néző mire számíthat ettől az ex-től a következő 1-2 hétben. Ez az ex mire vágyik a nézővel kapcsolatosan, fog-e irányába közeledni, jönni, tenni, venni. Következő 1-2 hét időtávban mire lehet számítani. Bocsánat, de mosolyognom kell, mert hogy így az első 2 lap azt mondja, hogy te vagy te leszel továbbra is a szívének a királynője, a szívének kedves személy, akire hatalmas szenvedéllyel és vággyal gondol, de a jelenlegi helyzetetek az őt teljesen elbizonytalanítja, mert pillanatnyilag az, hogy ő közeledjen hozzád, azt veszteséggel gondolja. Miért? Mert úgy gondolja, hogy az égiek is a te oldaladon állnak, vagy hát azon az oldalon állnak, hogy ti ne legyetek együtt, mondjuk így inkább, és ezért ő nem tudja, hogy mit csináljon. Na, a bíróra kérnék szépen. Hát, a múlt miatt. Tehát az, amit ő korábban megtapasztalt veled, amiatt vannak benne ezek az őrült nagy félelmek. Lehet anyagiak miatt is vannak félelmei, de inkább azt gondolom, hogy a múltbéli tapasztalatai azok, ami miatt ő ezt a tanácstalanságot, bizonytalanságot megéli, és akkor itt a szerencsétlenségre, a veszteségre kérek, hogy miért érzi ő ezt így, mi ez az ellenség. A nehézséget abban látja, illetve gondolja, hogy nem biztos, hogy maga mögött tud hagyni olyan nehézségeket, problémákat, amelyeket esetleg te szóvá tettél, például az ígéretbetartás, a felelősségvállalás. Ezzel még nem igazán jött tisztába. Na hát, hogyha ez volt a szakítás oka, hogy ő nem tudott felelősséget vállalni a tetteiért, nem tudta betartani az ígéreteit, akkor lehetséges, hogy joggal gondolja, hogy itt nem tudja, hogy mit csináljon, de most kérek a szerencsétlenségre. Lássuk itt a vágyaival kapcsolatosan mi valósul meg. Hát, ahol jelenleg ő van, az ottani szokásai nem fogják segíteni, vagy előmozdítani a kettőtök találkozását. Lehetséges, hogy ott állandóan lesznek neki elkötelezettségei, lesznek neki olyan feladatai, ami aztán nem teszi lehetővé ezt a közeledést, és mindezt csak ő fejben tudja megélni, és vágyaiban. Hát amellett, hogy ugye ő bizonytalan, és akkor ezért ő nem is igazán tesz érte. No, hát ezt lehet látni itt a következő 1-2 hetes időszakban. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót, köszönöm a kommenteket, a lájkot, feliratkozásokat, ha megírjátok azt is, hogy mit gondoltok, és a leírásban mindent megtaláltok,
a workshoptól kezdve az elérhetőségenig bíztatlak benneteket, hogy keressetek nyugodtan, és meg tudjuk beszélni, megnézni, hogy mire lehet számítani. Minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!